Szép napot kívánok mindenkinek, üdvözlök mindenkit, és szeretném köszönteni azokat a ismerőseimet, baráti körömet, illetve azokat is, akik csak így simán nézik az élő live-omat, hogy ezen a szent napon, Banók Lajos, hogy mersz hazudni, az emberek színe előtt jönni? Hogy mered azt az életemet, ami van, mocskolni tovább? 3 éve elkezdted, és még most sem hagytad abba? Igen, megkerested azt a papnőt, tegye fel, amit te hazugságokat össze-vissza hordasz. Itt van az igazgatónak egy hangfájja, amit ugye tegnap én beszéltem vele. Ádegy, nem vagyok kirúgva a tévétől, igen, van diridári mulatosom, amikor én szeretnék menni, és igen, lesz. 2. Te nem vagy ott igazgató helyettes, ugyanúgy, mint én sem. Illetve, ha azt nézzük, hogy te helyettes vagy, szerkesztő vagy, és stb., akkor ugyanaz vagyok én is. Világos? Tehát, te, neked nincsen televíziód. Ez a televízió, ugye, másé. A másik, hogy hagyd abba a szarkavarásodat. Mert az, hogy te most elkezdtél küzdeni, mert semmilyen fellépőd nincsen, és ott volt nálad a lakatosi bolya, és te stb. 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 Erről már én nem akarok nyitni vitát, de hogy az én műsoromba soha senkinek 10 szirére sem hiányzott a táskájából, az is biztos, ez is megvan az igazgatónak a hangfelvételével. A harmadik, hogy ő engem vádol, hogy én szart kavarok. Nem, te kavarod a szart, és a vörös papnő, és a bűntársai. A vád, amit te én rám egy az egyben mondasz, ez rágalmazás, becsületsértés, fenyegetés. Mind a háromat kikezdted. Ne akarjál te betegen kerülni a kórházba vissza. Súlyos állapotodba, jó? Amikor majd az agyvérzés elkapja a fejedet. Te törődjél a te szemétlád a büdös, gerinctelen életeddel, te rohadt büdös vénember. Mit képzelsz te magadról? Te kellenél nekem? Hát hogy nézel ki? 60 évesnek tüntetett fel magad, közben meg már 72 is vagy, netántán. Csak a fiatal nőket szereted. Igen, mert azokkal tudsz keresni jól, ugye? Pénzt. Szégyelte magadat, hogy te engem minden rondának elhordasz, és egyáltalán nem értem meg ezeket a kiborulásaidat, hogy te itt jössz élő live-okba, és kéred, könyörögsz a vörös papnőnek, hogy téged tegyen fel a YouTube-ra, és te is kiteszed. Tudod, már most már mindent tudok. Tudom, hogy ki a vörös papnő. Tudom, hogy te dolgozol alám. Alám teszel. Tudom azt is, hogy ki a társad, és tudom azt is, hogy már kik vagytok ti. Soha az életbe, az én műsoromnál, soha senkinek a táskájából 1 forint sem hiányzott. Ennyi. Úgyhogy én nem tudom, hogy te mit szemtelenkedsz itt, és most már még az embereket úgy is riasztod le rólam, hogy én így, úgy, amúgy, stb. Stb. Nem vagyok én metsző tolvaj. Abszolút nem vagyok. Mit képzelsz te magadról? Nem szégyeled magadat? És bekavarsz itten a lakatosi bolya, egyszerűen sírva jött, hogy milyen szar minőségű dolog jött le. Akkor én megkerestem őt, elkezdtem vele tárgyalni, hogy ez igen, a televíziónál MP3-mal dolgozunk, jó? Ezt te is alátámasztottad. Aki pedig élőben énekel, vállalja be azt, hogy igenis, ilyen torz, ilyen szar, de érdekes dolog. Ó, Pretorinál miért nem volt szar? Tessék, mert egy nagyon jó technikájú előadó művészünk, az arany torkával, és üdvözlöm őt, és puszilom. És a neki a kollégájának, amikor élőben jött a kis Evangel párja, a herceg, ott van az én műsoromban, élőben, a kis Viki élőben, Varga Irén élőben, a Balkainál, ugye én is élőben, Balkai Laci élőben zenélt, és ugye énekelt. Érdekes módon, hogy azok miért voltak jók? Senki nem tett arról,
hogy a stúdióban nem lehet hallani az énekhangunkat, mert nem lehet. Hallod a zenét, az énekhangodat nem hallod, az csak bent a stúdiós tudja irányítani. Igazán élőben, mikor lemegy, akkor nem is tud rajta még változtatni sem. Amikor a YouTube-ra megy ki, ott már valamennyivel jobb, mert ugye valamit segít az a technikusi munka, azon, hogy ez valahogy úgy menjen ki, hogy megtekinthető legyen. Igen. És te ne állítsd azt az embereknek, hogy nekem nincs műsorom, nekem akkor van műsorom, amikor én szeretném. Igaz, hogy televízióm nincsen per pillanat, de bármikor lehet. Lehet egy online televízióm, megértetted? És nem kell 500 milliárd forintot fizetni azért. Hanem abban mondjuk belefektetek egy pár százezrest, akkor már meg is van, sőt, annyi se kell. Na. Úgyhogy miért kell neked mindig, minden állapotodban riadtan jönni, és engem állandó jelleggel szidalmazni? Főleg ezen a, ugye, minden szentek halottak napján. Nem félette a jó Istent? Mit találgatsz te, kirám? Nekem ott van be a K.O. Laci, akik igenis mindig ott voltak a műsornál, soha senkinek. 10 fillére nem hiányzott. A doktor Brody Péter is megmondta, hogy ő ilyenekről nem tud. Ne haragudj, ezek a vádak, amiket te irrám fogsz, ezek nagyon hamis és gusztustalan és mocskos vádak. Nem elég volt, hogy leoltál annak, hogy nem tudok énekelni, nem tudok táncolni, öreg asszony vagyok, 70-80 éves vagyok, na azért álljál le te. Azért tudja már koromat, hogy én hány éves vagyok, világos? Oké. Okay. A kutya se kíváncsi rád, te egy olyan csúnya ember vagy, olyan csúnya ördög, hogy még a szemedből is, a szemednek a sugarából is ördög néz ki, érted? Nézzél bele a tükörbe, és köbb le saját magadat. És én megvigasztaltam az ibolyát, nem pedig a harcot vettem fel ellened, hanem azt, hogy elmondtam neki, menjen el a stúdióba, rögzítsen 10 dalt, menjen be a televízióhoz, akár saját műsort is csinálhat, igen, mert én megbeszéltem a főnökkel, hogy igen. Miért kavarod a szart? Most őszintén. Válaszoljál majd erre nekem, jó? Indítsál már egy ellenvideót. Miért kell engem mindennek lehordanod? Hm? Én rád nem mondtam egy szóval sem az, hogy te loptál, vagy valami, de azt tuti, hogy te egy nagyon zsivány ember vagy, és egyfolytában az előadó művészeket pluszba stb. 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 Ami unfair. Mert ha azt mondja nekem, az az előadó művészem a képen bejön, hogy Violentám, mire hívhatom meg önt, stb. Vagy ha kapok tőle valamit, vagy egy szál virágot, vagy valamit, akkor én azt megköszönöm, lehet, hogy elfogadom, lehet, hogy visszautasítom. Érted? De nem kajakra sarolom be, hogy ennyit és úgy, és menjünk, és ennyi, és mit tudom én, fizes ki az én felvételemét, és így, meg úgy, meg amúgy, mert igen, te ezeket megtetted. Velem nem kilódott a stúdiós egy percet sem, amikor ott lent voltunk, hanem ő nagyon szeretettel várt minket. És az egy dolog, hogy mi hol aludtunk, és stb., még azt is kibeszélted. Már hogy azt nem tudod, hogy milyen pózba aludtam, és hogy feküdtem, mert te végignézed az én életemet, mióta én nekem ez a mulatosó véget ért. Tudod te nagyon jól, hogy mennyire nehéz megszenvedni egy vagy kettő előadóért is. Én nem vettem ki a te kezedből egyet se, de te kivettél az enyémből körülbelül 50-et, ugye? Igaz? Én vagyok annyira egy művelt nő, hogy nem foglak itt téged most lehordani ennek, annak, amannak, de te egy nagyon aljas ember vagy, hogy az én életemet te teríted kifelé. Vajon ismersz te engem? Aludtunk mi együtt? Vagy elmentünk mi együtt valóvá szórakozni? Nem. Csináltam a Péterfi tanyát? Igen. Eljöttél oda? Igen. Jaj, de szeretlek így, meg úgy, meg amúgy. Amikor nekem Tibiton volt a zenészem, hoppá, akihez te nem jöhetsz. Abszolút. Mert ő legalább élőbe zenél, élőbe énekel, és normálisabb ember, mint te vagy százszor. Érted? De benne is megvannak azok a tartások, de azért az a nevelés, az az úriemberség, az a kedvesség, hogy soha büdös életben nem jött volna élő videóba, és nem mocskolt volna engem le, sem Rómeó. Mit képzelsz te magadról?
hogy te vagy a világsztár, meg a televízió a tiédben. Na jó, akkor majd a bíróságon mutatni fogsz te nekem egy papírt, hogy te igazgató helyettes vagy ottan. Az egy dolog, hogy te kitaláltad ezt a műsort, vagy kitalált ezt a műsort, adott dr. Brody Péter, ezért már szerintem a lányodat már egyszer már falhoz nyomta, mert amikor én mentem ki kivenni a lányodat a kezéből ott a folyosón, mert megfogta a élőadásba, és kidobta onnan, mert fikázta, fikázott ott, vagy nem tudom, mit csinált. Ne felejtsd el te ezeket a támadásokat, világos? Jó? Úgyhogy nagyon jó lenne, ha most már lekopnál rólam a büdös mafiáddal együtt, a büdös bandáddal együtt, jó? Elég volt belőletek, úgyhogy fejezzétek be itten a harcot. Neked nagyon fáj az, igen, hogy nem a Mercike volt a műsorvezető, és nem magyarázkodjál, hogy kivel, hogy ismerkedtél meg, mert a kutya nem kíváncsi arra. Hagyd békén a lakatosi baját, ne álljál rá, ne veszélyt a férjétől. Ha pedig sikerül, akkor hajrá, ugorj rá, figyeld, odaalva akarod. Én ez miatt nem akarok balhét egyáltalán senkivel sem. Azt tudom, hogy a vörös papnő ki, és most már küldi az embereit, ugye, mindenfajta dolgokat, hogy megtudjon, és a többi. Azt tudom, hogy ki küldi át neki a régi live-aimat. És azt is tudom, hogy kik aláznak. Világos, annyira bolond nő az én nem vagyok, mint te, vagy bolond ember, mert te olyan bolond ember vagy, hogy nem veszed észre az agyaddal, hogy kéne egy kicsikét még 10-15 percig gondolkodnod, hogy ne kavarjunk egymás ellenbe. Te kezdted a kavarodásokat, olyan mocskos videókat tettél ki, basszus kulcs, ami undorító, és ami nem jó. Tehát az, hogy neked nincs tévéd, az biztos. Nekem sincs tévém, az is biztos. Ez a tulajdoni jog, ez az ingatlan, ami ott van, jó, az körülbelül olyan 600, mit tudom én, 600... pontosan nem is tudom, na mindegy, hagyjuk, nem mondom ki, hogy mennyit ér. De, igen, sokat ér. A másik pedig az, hogy tudod-e te az, hogy ez hogy működik, és mind működik, és miről tudsz te egyáltalán itt a büdös életedbe, érted? Mert hogyha én akarom, én bemegyek, tárgyalok dr. Brody Péterrel, és igenis az enyém a műsor, idő, bérelem, érted a stúdiót. Te is ugyanezt teszed. Tehát te abszolút nem vagy igazgató helyettes, meg szerkesztő, meg szervező, nem vagy nagyobb, mint én. Én is igazgató helyettes vagyok, ha akarom bármikor, és akkor szervező és szerkesztő, és bármi, mert ezt nekem telefonon mondta dr. Brody Péter kb. Egy-két hete hívott fel. Figyelj ide, Violán, gyere be, drágám, csütörtökön, amikor az Ibolya ment, ugye? Menjek be. Lehet, hogy Ibolya sokkal jobban érezte volna magát, de nem tudtam megtenni, mert nem hagyhattam itt a beteg anyámat. Jó, így neked panók, Lajoska. A másik, hogy megkért engem, hogy csináljak egy karácsonyi, szilveszteri fellépést. Erre én gyűjtöttem ugye a fellépő művészeket. Te mit csináltál? Alám tettél, és én erre azt mondtam, hogy kész, nem csinálom meg tovább, világos, mert én léptem vissza. Nem te dobtál ki onnan. És hogyha akarom megcsinálni a műsort, akkor megcsinálom. Ha kell, a lakatosi bajkával, vagy hogyha kell, akkor mással. Érted? Te ne parancsolgassál nekem, ki a bánat vagy te, amikor kerepes tartsán élsz egy olyan ingatlanba, amit havi bérrel fizetsz, ugye? Béreled magyarul. A lányaid eltartanak, ugye, mert külföldön van az egyik, ő segíti az életedet, örülj neki. Neked ez egy hobbid, hogy oda bejársz, hogy mégiscsak ott legyél, mert társad, barátaid, senki nincsen azon kívül, hogy annyira úri embernek teszed és titulálod magadat, fellépő lehetőségeid abszolút nincsenek. Úgyhogy drágám, én téged nagyon sajnálnak. És jó lenne, hogyha bejönnél az élő adásomba, és ezt az egész vádadat, amit te mondasz, elmondanád itt szépen nekem. Tessék, hallgatom. Tudom, hogy itt lapulsz. Miért nem mersz jelentkezni? Gyere be az élő live-omba, és szépen beszélgessünk egy kicsit el a minden szentekkor. Arra kérlek a jó Istenre, legyél tekintetbe, tudod, és nézz fel a nagy égre, mert Isten mindent tud, és mindent lát, tudod. Érted? És esküdj meg a Szent Bibliára, hogy te igazat mondasz. Hm?
És hogy merészelsz engem ettel vádolni, rágalmazni, becsületemet lenyomni a szar föld alá? Tudod, mint az Isten majd gondoskodik rólad. Ennyi. A nagy betegséged mellett, hogy te benned mennyi gonoszság lapul. Olyan vagy, mint egy lapos tető, érted? Vagy mint egy poloska, hogy mindent tudsz, mindent látsz, mindent hallasz. 150 Facebookod van. Nekem nincsen áll Facebookom, 2 Facebookom van, ez. Az Ibolya Pikács, és van a Pikács Ibolya Violetta, tudod? És a P-Violetta én vagyok, és én vagyok a gyóztás, nem te. Te csak ott ragyogtál az én műsoromba, mint hangulatfelelős, de kár, hogy nem úgy mondták, hogy jaj, hangulat, bohóc, tevékenységű ember vagy. Tudod? Te is. Úgyhogy itt nem kell senkit bántani, abszolút nem kell itten harcolnod. Tessék, szerezzél magadnak előadó művészeket, ne az én előadó művészekemet szedve innen az én oldalamról is, és tegyél engem tönkre, és az én erkölcsömet és mindent megalázzál és meggyalázzál, jó? Rendben? Mert nagyon szemétládák vagytok ti. Benne a kis társaitokkal együtt. És ez a Szálkai Judit, ez pedig, ez egy hamis áll Facebook, aki ír, és tudod, Banok, te vagy itt helyette. Na hát, nem is voltunk a te lakásodon egyáltalán, és ezt nem csinálja, de Banok Lajos sem lop, én sem lopok. Ugye ezt azért kikérem magamnak, látod, és én vagyok olyan rendes, hogy én téged nem vádolnak lopásokkal, meg hogy hiányoztak a táskákból a lóvék, mikor mindenki bevitte a táskáját a kezébe a terembe. Egyedül a Beának volt ott a táskája, és azt rám bízta, mert ugye fogtam, vittem, mert ennyi, az meg nekem meg volt engedve. Világos, és saját táskámba meg benyúlhattam. Soha nem hiányzott Beától, tehát se 10 szilér, se pedig mindig nagyon sok lóvé volt nála. Jó így neked? Na, de ha te érhettél volna hozzá, vagy egy másik lip, vagy lup, akkor annak örültél volna mi, hogy a milliómos gácsit kikaptam a kezetekből, ugye? Hát előtte ő volt a Tibitonnál, volt a Rómeónál, elment a 6-os csatornára, elment a Chanelhez, mindenhová elhúztátok őket is. De kinek a műsorába tudott besztárolódni? Az enyémbe. Ahová te néha-néha bejöttél, amikor éppen kedved volt. És én mindig kedvesen foglalkoztam veled, meg lehet nézni, ott vannak a felvételek. Úgyhogy senkinek nem hiányzott egy forintja se, ezek egy nagyon súlyos szemétád a rágalmak, amiket te itt most próbálsz engem teljes mértékig csúnyának látsz, gusztustalannak, mindennek, tehát ami csak létezik egy nőről, amit te mondasz, amikor tudod nagyon jó, hogy nekem nem kell ezt te. Az életemben nekem még ilyen ronda, csúfságos palim nem volt, mint te, de nem is lesz, mert nem vagy szép ember. Ennyi. Hazug vagy. Zsivány és rafinált, és nem értem meg azokat a kis fiatal lányokat. Mi a bánatot rágnak rajtad úgy, mint az igazgat, és mondta nekem. Te. Szóval majd akkor fognak ezek tévedni, mert ugye ott volt a Mec is, meg mindegyik, hogy mit rágnak ennyire ezen a Banókon? Mit szeretik őt annyira, amikor se háza, se vagyona, se kocsia, semmilyen nincsen? Hát no, honnét tudja, mit szeretnek rajta. Ez már kulisszatitok, majd megkérdezem a Mercit, meg megkérdezem a Tinát is, jó? Mi az, amit rajtad annyira szeretnek? Abszolút nem tudom. A Judit Szálkai az itt egy ilyen áll Facebook volt, bocsánat, tehát ez nem... De figyeljetek ide... Rengeteg az áll Facebookos. Az én fotómban is ott vannak, ott ragyognak, ott írnak ennek, annak, amannak. Gondolom Banók Lajosnak is írnak, azért ilyen ideges, hogy valamilyen áll Facebookról én piszkálom őt. Hát ez nem igaz. Én nekem nincs időm, hogy ilyenekkel foglalkozzak. Abszolút nincs időm. Én egy úri nő vagyok, és nem fogok hozzátok lealacsonyodni, tudod? És az is voltam mindig. Én egy úri családból tartozom, úgyhogy egy nemes családból, és én meg vagyok nevelve, és tudom én azt, hogy mi az, hogy tisztesség, jó? És te az erkölcsömet, te neveddel nekem, te.
és ezért tártott Balogh Lajos, ezért feljelentelek becsületsértésé és rágalmazásé, és meglátogathatsz itt engem baján, mert idáig fogsz lejönni, tudod? Akármilyen beteg is vagy. Ennyi. Úgyhogy ezt már, amit te művelsz, ezt már tényleg nem lehet benyelni. Először a Varga Irén vádolt, szidott, mert ugye megbíztátok őt, meg ugrasztottátok elém, rám. Majd aztán ott van az az Ibolyka, ugrasztattod rám, ugye? Egyszer mellette már, egyszer melletted áll. Azt sem értem meg, hogy neki az érzelmi vonala milyen, mert meg van kavarodva, megbaboráztad őt. Nem tudja, mit csináljon. Igen, ő volt fellépni, a sikerek ott vannak előtte, szeretne még menni fellépni, de te senkiről nem mondhatod azt, hogy ki van rúgva. Ibolya nincsen kirúgva. Ibolya akkor csinál ott egy műsort saját magának, összeszedi, én segítek neki. Össze fogja szedni az embereket, akik elmennek oda, és igenis meg fogja csinálni. Ennyi. Úgyhogy hajrá, hajrá. Hajrá, Ibolya. Ennyi. Nekem meg már abszolút nincs kedvem ehhez, hogy én itt műsort vezessek meg ilyenek, mert én vezettem, én jól érzem magam, a csúcson vagyok, és a csúcson is maradok. És hogy innét hogyan tovább, nem tudom. De hogy te nem tudsz engemet elkölcsileg annyira kikészíteni, amennyire te gondolod, hanem tudod mit, haverkám? Nem fogok segíteni neked abszolút, hogy menjenek oda emberek a te műsoraidba. Mert abszolút nem. És aki meg hozzám ragaszkodik, az meg hozzám ragaszkodik. De ebben a vírusos időben abszolút nem is éri meg azt, hogy az ember fáradozzon, és egyszerűen ott nagyon lökjön le egy ilyen sztárműsort, mert én már besztároltam magam, de nem kell tovább fáradnom, tudod? Te még mindig nem vagy nagy sztár, úgy érzed, akkor még te ott mindig tovább támadod az embereket, és említgeted itt a Rupa Ilonát. A Rupa Ilona, az egy nagyon jó műsort csinált, igen. Szuper volt, minden. Úgyhogy azért ne pakoljad te magadat. Régen még ők mentek. Most érdekes, miért nem megy vissza Rupa Ilona oda? Megbeszélném vele amúgy ezt, hogy miért nem. Miért nem megy vissza Andrew Davy, amikor szintén ott volt? Miért nem jött el a műsoromba? Azért nem jött el, mert nincs jobba a dr. Brody Péterrel, éppenséggel. Tessék. Ott is volt egy probléma, ugye? Valamiképpen nem jöttek ki. Ott volt kérek szépen egy Horváth Györgyi műsor régebben is, annó, stb. Ugye, most is volt. Egy eléggé jó kis műsort dobott össze, nagyon-nagyon jó előadó művészekkel, igaz, hogy idősebbekkel, de ne haragudj, miért mondod azt, hogy 70-80 éves nőnek nincs helye a színpadon. Holott ott vannak ők, akik igen, 70-en túl vannak, 83 évesek, 80, hát és isteni műsort csinál. De te érdekes voltál, miért nem kellettél a Horváth Györgyi műsorába? Egy ilyen nagy kérdőjelekkel megkérdezem most tőled. Gyerünk, válaszoljál rá. Tessék, itt lapulsz. Itt vagy. Válaszolj nekem erre, légy szíves. Miért nem folytatja tovább a műsort ott? Mert ezt válaszold meg. Mi történik éppen? Mindenkinek van egy műsora, és akkor megy vissza a tévéhez, amikor szeretne visszamenni. Ezt mondta a Peti nekem. És azt is mondta, hogy Ibolya is akkor megy be, amikor akar. Te ott nem parancsolsz. Te a saját műsorodba parancsolhatsz, hogy ki megy oda, és ki lép fel a tiédnél. De a más műsorába, például, ha én megyek, az enyémbe te nem parancsolsz. Ott már én vagyok a főnök, jó? Meg a szervező, meg a szerkesztő, meg az igazgató helyettes is. Na, és hogyha azt mondom én magamról, hogy én vagyok a főigazgató, akkor mit csinálsz, Panók Lajos? Mondjuk, hogyha már rég megvette nekem valaki azt az ingatlant, akkor mit csinálsz? Egy ilyen nagy kérdéseket teszek fel neked erre, például. Na? Abszolút, meg szeretnélek tényleg arra kérni, hogy ne csinálj tovább a kavarást. Ne kavarj ellenem. Ne vádolj engem mocskos, büdös, aljas, retkes szövegeiddel. Hagyd abba!
Jó? Tehát megértetted? Még ezekének halt apa. Igen. Igen. De miért vett meg engemet? Nem az egész, jó? Világos. Egy-kettő ember esetleg, de azok sem ismernek engem. Hát pontosan, hogy ilyen reakciók jönnek le Banok Lajostól, akkor természetes dolog, hogy ez nekem nem jó. Ezért fordulok bíróságra. Ezért. Lecsúszva vagy te, Boris Bea. Az vagy te, egy lecsúszott elmebeteg. És kikérem magamnak, ez nem falu, ahol én élek, hanem ez község, világos. Egy tiszta, rendes, jólelkű emberekkel tele. Itt nincsenek aljadék, mocskos emberek, világos. Úgyhogy szálljatok le az itteni községemről is. Nekem van jogom bárhol élni ezen a földön. Úgyhogy ne játsszátok itt magatokat, mint a többi roma megtette, hogy jaj, üldözik, aztán befogadta a kanadai hatóság őket. Én nem hagyom el az otthonomat, meg nem megyek el innen Magyarországról, Kanadába sírni, hogy fogadjanak be, mert üldöznek. Engem senki nem üldöz, csak egyedül a büdös Banók Lajos. Az a retkes lelkű ember. De hogyha megkérhetném tényleg a Szentléleket, hogy vászorogjon már vissza belé. Tegyen már neki tényleg egy szép napot a jó Isten. Ezen a szent napon kérem meg, hogy kezdjen már egy szép kis jobb életet, és ott van, tessék, nézze meg a kis fiatal nőket, hol vannak a szerelmek. Ő elmebeteg, őrült, hogy ilyen korba szerelmes, állandóan mindenkiben szerelmes. Hát a szerelmes volt a Mercibe olyannyira, hogy majdnem meghalt. Többször lett rosszul. A Tina jelenlétében többször lett rosszul. Többször kapott iszivifartust, majdnem, hogy levénult. Beteg volt, mit tudom én, pelenkázni kellett, meg stb. Stb. Szegény Tina, ugye ezt mind megtette. Neki köszönettel tartozol, Banó. És nem is értem meg, hogy te miért szidod ezeket, vagy mit akarsz te most én tőlem? Hm? Mivel volt jobb a Merci, vagy ez a Tina? Mert azzal volt jobb, mert szeretted őket, és ha befektetted az ágyadba, együtt keltetek, együtt ébredtetek, aludtatok, ettetek, ittatok, ugye? Azért van sötét, mert itt nincsen se villany, se hold, se napsugár. A pokolba vagyok per pillanat, azért van sötét. Na, ahová büdös Banók Lajos betaszított engemet. Álljatok le rólam, az elköcsömet ne basztassátok, és kikérem magamnak még egyszer. Itt, ahol én élek, itt senki engem nem vett meg. Ennyi. Rendben? Van 3 darab nő, aki szemétkedik. Arról meg a jóisten se tehet, mert kiégett nők, nem tudják, hol a helyük. Az egyik ilyen volt, olyan volt, amolyan volt, volt vagy 50 ura, most meg egy se akad neki. A másik meg ugyanúgy, meg a harmadik, az meg megvan őrülve, mert eleve úgy született meg, hogy fejreejtették, azt megvan őrülve, ennyi. Tik-tak. És nem kell itt dumálnotok. És én foglalkozom ezen a dologgal, és én most arról beszéltem, hogy a Banók Lajos miket művel ellenem. A papnő mit akar én tőlem? Az is egy krizofén, ez súlyos személyiségű zavarban lévő ember, aki csak énekelget, dúdolgat, és nem jut el sehova. Ezt üzenem neki. És néha olyan szerekhez nyúl, hogy azt tudja, hogy merre van. Értitek? Tehát nem tudja, hogy merre a helye. Na. És ebben élvezi ki magát, hogy ilyeneket csinál. Hogy emberekről infokat gyűjt, és akkor kibassza oda, ugyanúgy a Banók Lajos Lakatosi Baját, Lakatos Matildot, engem. Tehát meg aztán jó, hát ott az Irénke, aki ugye egy bepártolója,
és stb. De hát az Irénkét is ő basztatta. Hát egyúttal ő a Metaszosz Péter is, és egyúttal ő az a szarkavaró is, aki össze-vissza kavar, és csinálja a balhékat. És az az ember, az egy nem beszámítható ember, súlyos fogyatékos, és nagyon-nagyon elmebeteg. És attól igen, félni is kell. Ezt üzenem nektek. Igen. Nem, abszolút nem vetít meg senki se engem, Maranka Molnár, csak ugye hazudik ez a valaki, aki ide ezt írta. Ez egy betulakodó, aki ide jött lakni valahogyan, és majd innen ki is megy. Ennyi. Én is oda megyek lakni, ahová én akarok. Oda megyek lakni, ahol tejet kapni. Na. Hát a saját otthonomba, a saját lakásomba, hagyd legyek már ott, ahol én akarok. Igen. Engem itt mindenki szeret, mindenki imád. Sőt, büszkék rá, hogy itt vagyok, mert fejlődik fel minden, úgyhogy ennyi. Na. És nekem az épp elég, hogy én megyek bevásárolni, jönnek a kis fiatal iskolások, imádnak, szeretnek, fotóznak, rajognak, köszönnek, tiszteletet megadják, és én azt mondom, hogy itt egy olyan tisztességes társaság lakik, társadalom, hogy a lábuk nyomokba nem jöhet egy-két község, itt nincsenek viták, nincsenek balhék, itt néha-néha ugye eldődül egy-két rossz, vagy valami, vagy ilyesmi, vagy egy félreértés, de attól függetlenül mindegyik embernek van szíve, és mindegyik emberrel meg lehet beszélni észszel ezeket a dolgokat, tudod? Itt nem megyünk egymásnak kaszával, villával, ásóval, nagykapáttal, meg nem tudom mikkel. Itt mindenki rendes. Vannak néha ugye gondok, hogyha az embernek olyan napja van, éppen beleköt valakibe, az meg akkor elmebeteg, tehát az egy súlyos problémával küzdő ember, de ezt is meg lehet beszélni, lehet mindenki csillapítani, kész. Menjenek, fürödjenek le, azt alukáljanak egyet, pihenjenek. Én nagyon is boldog vagyok, mert én körülöttem olyan emberek laknak, hogy tiszták, rendesek, normálisak. Hát te, mondom, minden családban van botrány, minden családban van félrenézés, félreértés, és mindenhol vannak, ugye, netán-tán egy kicsike kis konfliktusok. De majd elmúlik, minden elmúlik egyszer. De amíg ilyen dolgok jönnek lefelé, ugye, től a Budapest Európa Televízió Banók Lajosától, aki még egyszer mondom, nem igazgató. Az, hogy szerkesztő vagy szervező, az lehet, mert ugye ő szervezi be az énekeseket, beállítja, vagy valami, de az mindig a műsorvezetőnek a feladata. Én ugyanúgy. Tehát, hogyha ő igazgató helyettes, tegnap beszéltem dr. Brody Péterrel, azt mondta, hogy kicsim, akkor te is igazgató helyettes vagy, szervező és szerkesztő. Úgyhogy szerkeszed a műsorodat, és gyere, és csináld. És mehet a lakatosiba, olyan sincs kitiltva senki, tehát abszolút nem. Nem akarok jogszabályt sírteni a televízió ellen, de ez már tényleg egy mocskos dolog. Tehát itt megmondta a Péter, hogy soha semmi nem veszett el, mert egyszer volt ugye élő adásban, és ezt el is mondta, ezt várjatok, ezt le is játszom nektek telefonba, mert én megkértem, hogy lehet-e az, hogy élőben vagyok, és telefonon keresztül információt kérni. Mindenkit szeretettel puszil, és üdvözöl, és szeretettel vár mindenkit a műsorba. Itt dr. Brody Péter az, aki azt mondhatja, hogy nem léphetsz fel. Én nem mondhatom meg, hogy nem léphet fel. Én bevihetem, megbeszélhetem, kommunikálhatunk, hozta a pendrive-ját, stb. Jó, rendben, akkor ő abba beleszól, hogy ugye a műsor alatti két óra hosszás próbába, hogy ez így nem jó, az úgy nem jó, még nekem is parancsolhat. Igen. És beállít, és segít mindenben. Tehát ő
maga dr. Brody Péter, aki mindenben segít, és mindenben jó lelkű, és mindenben ott van a pályáján. Ő tanulta, egy tényleg nagyon okos ember, csak néha ugye ő is viccel, és szokott ő is műsorokat csinálni. Tehát akár, hogyha egyedül bemész, ő is megcsinálja azokat a dolgokat, amit kell, besztárol, stb. De egyszerre nem tudja ő a kamerát is kezelni, a stúdiót is kezelni, és mindent. Tehát valamikor ugye érkezik 5-10 ember egyszerre, akkor aztán ő neki a kameránál helye, a technikusnak a technikus szobába, a műsorvezetőnek pedig az a dolga, hogy levezesse szépen normálisan a 2 órás élő adást, ami nagyon nehéz, tudod, Banók? Nem ülni kell a kis zongorán, az kamukéró nem játszol rajta semmit, de legalább tényleg frankon nevezess félre az embereket. Az egy dolog, hogy egy felvett hang van, és igen, arra kell rá tátognunk, mert ez igaz, mert mindegyik televízió, úgy, ahogy mondta Banók Lajos, hogy nagyon-nagyon sok pénzt kell fizetni, egy dal igenis 50 000 forint, és olyan stúdiói felvétel kell arra a 3 dalra, hogy a stúdiós megcsinálja, az körülbelül szintén ott van az a 300 000 forint összesen. És az, hogy te egy kis összeget leteszel regisztrációs belépő díjként a televízióhoz, az nagyon piti. Tehát itt még a Budapest Európa Televízió dolgozik egy nagyon kevés pénzért. Értitek? Ki vagy te tiltva, Banók Lajos? Hát ne vicceljél már, ne hülyéskedjél, nem vagy te se kitiltva, én se kitiltva, úgyhogy ne kavarjál. Legfeljebb a te műsorodból kitilthatsz engem. Mint ahogy én is kitíthatlak az enyémből, ha akarom. Tehát én ragaszkodom hozzád, azért egy jó hangulat felelős vagy, és én nem dobtalak ki az én műsoromból. Én még mindig vagyok olyan rendes és tisztességes, hogy bármikor jöhetsz. De nem lakozik gonosz-rossz lélek, tudod? Na, úgyhogy akkor hallgassátok. Tessék. Itt van a hangfájl. Jó van, drágám. Tehát amikor akarok műsort, akkor szólok, lefixázok a dolgokat és megyünk, jó? Nem, nem van. Jó, édesem. Na. És ne haragudj, de tényleg ilyen botrányok vannak. Na. Én nem tudom, miért mondja ezt, édesem, hogy az én műsoromban mindenkinek hiányzott a táskájából egy 10 000-es. Na. Ezt mondja Banók Lajos az élő live-jába. Nem mondja ilyet, mert nem lehet. Na. Én nem tudom, miért mondja ezt, édesem, hogy az én műsoromban mindenkinek hiányzott a táskájából egy 10 000-es. Na. Ezt mondja Banók Lajos az élő live-jába. Nem láttam ezt a live-ot, de küld át, légy szíves. Jaj, édesem, hova küldjem át? Na. Beszéltem egy fél órája vele. De ő miért rúgta ki a Zibolyát a műsorban, amikor Zibolya akar egy műsort csinálni? Miért rúgta ki a Zibolyát? Hát a Zibolya mondja nekem, hogy nem mehet a Budapest TV-hez tovább. Na, mindegy. Megvan, és ugye, ahogyha kell, akkor a rendőrség is tehát rögzült kikérheti a telefontársaságtól a beszélgetésünket a rendőrség, akár még illetve a bíróság most pontosan, Banók Lajos. Miért hazudsz mindig? Miért? Na, gyere ide, gyere, és itt mondd, gyere, behívlak én, gyerünk. Gyere.
De én szerintem te egy ilyen álfacebookos vagy. Hát lehetséges, hogy itt most igazán jót írtál a Ranka le, hogy ez egy, igen, ezek azok. Na. De én ezekbe nem tartozom bele. Én meg abszolút meg, az sem vagyok, sem alkoholista, sem ilyesmi, jó? Úgyhogy bocsánat, te. Itt nem tudom, hogy mit szerepelsz egy te nál Facebookon. Mennyi magadnak ott épp. Na. Úgyhogy ezt én nem is értem. Van, aki értesítené a Banók Lajos igazi Facebookját, hogy jöjjön ide be? Ezen a szent napon is gyónja meg a bűneit ellenem? Hm? Na, itt van Banók Lajos. Ne? Lajoskán, annyira lihegsz, hogy még ha megmozdulnál, akkor se tudnál megütni senkit. Annyira le vagy már épülve, amortizálódva. Örülj annak, hogy élsz. Gyere, behívlak, hogyha tudnak. Gyere. Itt van Banók Lajos. Jó napot kívánok. Fogd el, Banók Lajos. Gyerünk. Gyere. Gyere, aztán itt mondjad a magadéte. Jó napot kívánok, fogadjuk szeretettel dr. Banók Lajost, a nőcsábászt és a hangulatfelelőst és a legjobb zenészt ezen a világon, a Budapest Európa Televízió, ugye, az csak az övé, tehát akkor lehet menni a műsorába, na Néta nem jött be, elutasította. Nem. Ja, igen, Aranka Boldán, szia, puszilla. De te így nem szoktál írni, kicsim. De mindegy. Itt mindenki mindent ír. Ja. Gyújtsatok inkább egy szájgyertyát. Imádkozzatok, azt teszem én is. Kerüljünk közel a Szent Szellem által Jézus Krisztushoz, és jöjjön a mi szívünkbe, és ne hagyjon el minket. Inkább ezt az imát mondjátok el ti is, Banók Lajos, te is, és próbálj meg megnyugodni, ha megy az ibolya a műsorodba, menjen, én nem akadályoztam meg. Én is elmondtam neki, stúdiófelvétel kell, és akkor lehet menni. Azt meg, amit ki kell tenni, akármilyen díjat, azt megtegyek, kész. Azon kívül ne zsarold őt, hogy te vagy ott az igazgató, és nem mehet. Ő mehet fellépni akkor, amikor ő akar. Ennyi. Rendben? Á, Facebook a Banók Lajos, igen. Mi? De vagy édesem, jó van, csak nem szoktál így írni ilyen dolgokat, ilyen, mit tudom én. Na hát, nagyon sajnálom ezt a történetet, de hogy tényleg ennyire, de ennyire, ennyire lemocskolni engemet. Borzalmas ez. Nagyon borzasztó dolog. Borzalmas. Igen. Soha életemben nem tudott volna az, hogy eszembe, hogy bárkinek én a táskájába kutatgassak. Soha az életbe, hát az bizonyítani kell, büdös Banók Lajos, miért vádolsz te engemet? Nem szégyeled magadat, te? A feled, ugye el. Hát, hogy gondolsz, az ilyen hülye gondolataidat honnét szeded? Hm? Ja, a fene, ugye, meg miért, de itt van ez a Banók, pedig az előbb letiltottam, illetve nem tiltottam, mert ez nem a Banók, itt viccel valaki a profiában. Vigyázzatok, mert van egy csomó áll Facebook Banók Lajostól, én rólam, mindenkiről, rólatok, az ország minden emberéről. Ja, jó van, drágám, olvastam, le is tiltottam. Na, a délután lesz majd egy live-on, vagy este felé, és akkor lesz majd egy sztár vendégem, nem tudom, ki szeretne bejönni.
A live-ba az írja meg, és akkor szeretettel fogadom őket holnapi napon, vagy ma, de minél kevesebb live-ot szeretnék már csinálni, és minél kevesebbet szidalmazni, és stb. Ennyi. Én nem harcolok senkiért, semmiért, ha úgy adja a jó Isten a sors, hogy igen, lesz műsor, lesz, ha nem, nem. Tehát én nekem ez nem az életem, Lajoska. Neked ez az életed. Nem tudsz dolgozni, beteg vagy, mindened a zene, pénzt szeretnék keresni, ki akarsz jutni abból a rossz életből, amiben benne vagy, ugye, mert nincs jó életed, azt tuti. Annyit valamennyit a lányaitól kapsz, és le a kalappal a lányok előtt. Hogy ilyen kitartók veled, és nem szólt még egyik se, hogy apukám, ne csináld, ne támad Violettát, hiszen ő egy nagyon rendes nő. Meggondolom, hogy majd észhez térítenek téged, mint ahogy engem is a gyerekeim, hogy azt mondták, hogy édesanya, ne gyere live-ba, ne akarj magadnak több ellenséget szerezni, és ebbe igaza van. Sőt, ők nagyon tiltják a Budapest Európa televíziót nekem, tehát nem támogassák azt, hogy én oda menjek műsort csinálni. És igazuk van. Most attól megijedtél, hogy nekem esetleg lesz egy online televízióm? Én is megtehetem. Csinálok egy kis stúdiót, egy számítógép el kell hozzá, ugye egy monitor kell, meg még aki kezeli, meg még aki felveszi, ezt akkor megy Violet. Izé. Online televízió. Hát ez online televízió, jó Isten áldjon meg téged, ez a Budapest Európa televízió, ez nem földi csatorna. Hát mit akarsz te? Ne legyél már ennyire buta. Mit kell ennyire harcolnod, mint hogyha milliárdoké harcolnál? Hát 10 fillér nincsen a zsebedbe. Igaza van a Rómeónak, amit megért. Falunapra készülnek a cigányok, én is a sorban elég beállom, elrabolt a szívemet egy cigánylány. De Rómeó, te ne nézél a szemembe, én nincsen egy forint se a zsebembe. Hely, Banók Lajos, ne nézél a szemembe, mert itt se lóvé a te zsebedbe. De falunapra készülnek a cigányok, a sorba közéjük én beállok, gyere Baló, kísérd meg! Nagyon jól megírta a Rómeó ezt a dalt, úgyhogy mert fel akarom ezt énekelni, tudod? Na. Meg azt is, hogy nincs pénz, nincs szerelem, nincs lóvé, nem tehetek semmit sem, semmit sem, semmit sem. Na igen, mert ha lenne egy Mercedes-et, tudod, Lajoskám, ilyen fenkete Mercedes-et, tele lenne lóvéval a sebed, érted? Aztán mennél, és így elrabolnád így a fiatal lányoknak a szerelmét, érted? És bármelyik lány befut rád, hiszen egy nagy zenész vagy, tele pénzzel, jó autód van. Ja, vegyél egy kacsaforgó palotát, ahová viheted a nőket, ne egy kis szoba legyen, ahol ott még el se félsz, mert ugye van egy nagy francia ágy, kis komoz, kész kifolyt, kis konyhád, egybe a nappalival, az is kifolyt. Tehát nincs mire pakolnod magad, érted, kicsikém? Na. Úgyhogy inkább gyere a községembe, és itt veszel 5 millió forintért olyan birodalmat magadnak, hogy lesz külön egy stúdiód, lesz külön egy hálószobád, lesz külön egy konyha, lesz külön egy vécéd, és a sajátod. Ennyi. Még részletre is vehetsz itt lakást. Havi 50 ezerért. Érted? Na, úgyhogy akkor indulj be valamerre. Így van. Tehát ne panaszkodjál te, hogy azért nem tudsz eljönni zenélni, mert nincsen kocsid. Akkor te kérsz egy fellépő díjat, mit tudom én, egy éjszakára 50 ezret, basszus, akkor még ki kell fizetni a sofőrt, még ki kell fizetni a kocsit, az a másik 50 ezer. Még ki kell fizetni, bele kerülsz ön 300 ezer forintba. Hát hol hívnak téged meg fellépni? Sehova, drágám. Sehova. Úgyhogy maradjál csak
te csak magadnak nyugodtan, és csináljad a kis műsoraidat, fűzd be a kis fiatal lányokat, azt kész, csináld azt, amit akarsz. Én mondom, úgy jöttem Ibolya életébe, hogy megvigasztaljam, hogy ez ilyen kicsi van, amikor élőbe énekelsz, és ebbe igazad van, be van rekedve a hangja, olyankor nem szabad menni énekelni. Tehát akkor azt el kell halasztani arra az időszakra, amikor meggyógyul egy ilyen előadó művész, főleg, hogyha élőbe énekel. Tehát lázas, fájdalmas, köhögéssel, berekedt hanggal nem szabad énekelni. És ebbe igazad van. Mert vannak dolgok, amiben igazad van, de vannak dolgok, amiben nincs. Hogy ne vádoljál te engemet, menjél csak tovább te az utadon, és csináld azt, amit csinálsz, és ne kavarj. Ennyi. Én se kavarok a te hülye életedben, csak most én megvédem magamat. Ellened. Rendben? Na, úgyhogy felejts el engem, de örökre. Világos, szedd ne fele onnét azokat a videókat, a mocskondolázott videóidat, mert nem szedett le, akkor én mindent megtudok rólad, és mindent ki fogok teríteni a nagyvilág felé. Csinálok majd Tinával egy riportot, csinálok Mercivel egy riportot erről a dologról, és majd meglátjuk, hogy meg majd Ibolyával is csinálok egy riportot, hogy mit akartál te, amikor tudod, hogy ott a férje összetörni egy családot, mert te szerelmes lettél? Igen? Jó. Majd akkor meglátjuk, hogy mi lesz ennek a vége. Akkor küzdj. Küzdj érte. De ne úgy, hogy engem mocskolzol lefele. Mert én szívesen megteszem azt is, hogy bemegyek a Diridári mulatósot nevezényen, ott vagy te is, ott van ő is, az akkor egy jó műsor van, és utána megcsinálunk egy nagy bulit. És elénekelheted nekünk a ugi-bugi, és akkor csinálhatsz egy ilyen házi bulit, tudod? És mindenki arra megy, amerre lát, meg mindenki azon van, akivel akar. Ennyi. Én ebben nem gátoltalak meg tégedet. És énekeld el azt, hogy csavadd fel a szőnyeget még ma éjjel. Jó? És adjon a Jóisten mindenkinek sok erőt ezen a napon. És gondoljunk szeretteinkre, és csodbanok, hogy szégyeld magad, hogy ezen a napon adtad rá a videót én felém. Ezen a szent napon. Nem félsz a Jóistentől? Jobb, hogyha félni fogsz tőle mostantól. Viszontlátásra köszönöm szépen, hogy itt voltatok, sziasztok, és ezekből az esetekből tanulhattok ti is, hogy ő már mindent megtesz annak érdekében, hogy sztárolja a Budapest Európa Televíziót, így ilyen mocskos szövegekkel, ahogy őt csinálja. Tehát akkor ne csodálkozz, Hajos, ha egyetlen egy fellépő művészet sem lesz továbbiakban, mert hogyha megy egy valaki műsort vezetni, ugyanezt fogod róla kitalálni? Igen? Igen? Hát szégyed magad akkor. És remélem, hogy dr. Brody Péter észreveszi egyszer a kavarásodat. Hogy miket kavargatsz te én ellenem? Mivel vádolod meg azt a nőt, aki ott a Délvári Mulatosó műsorvezetője volt? Már mindennel? Hát mert ez már kiberítette akkor a nem tudom BTK-n hányos szakaszát, és akkor én nekem körülbelül olyan 20 évre kell börtönbe vonulnom, azért mert te ilyen mocskos dolgokat tanálsz ki rám. Hát betegen a börtönbe mész, Lali. Szerjesz te? Igen, leszek még győző vesztes. Igen, leszek majd este. Rendben, olyan 20-21 óra körül, ha valaki szeretne bejönni a live-ba, elmondani egy sztorit, egy történetet, vagy pedig beszélni a szeretteiről, vagy kikinek üzen, akkor szeretettel várom. Viszontlátásra, sziasztok, puszim mindenkinek!